Igen, egy orosz zsidó. Milyen ember? Kedves. Jó. Az jó. Jól érzed magad? Igen. Nem alszom valami jól mostanság, egy apokaliptikus álomgyötör. Szörnyű árvíz tör az északi tenger felől az Alpokba. Házakat sodor el. Több ezer úszó holttest. Végül egy hatalmas szökőár jön, ami szétzúzza a tavat. És ekkor a víz lezúdul, mint valami hatalmas lavina. Majd vérré válik. Európa vérévé. Szerinted mit jelenthet? Fogalmam sincs. Ha csak nem ez vár ránk. Mik a terveid? Úgy gondoltuk, visszamegyünk Oroszországba. Amint elhagytad Bécset. Beszéltem vele múlt héten. Nem hiszem el, hogy nincs mit Pedig tenni. nincs mit tenni. Mikor elutasította, hogy megossza velem egy álmát, mert féltette a tekintélyét, tudnom kellett volna. Ezután én előttem már nem volt tekintélye. Nagy csapás volt, mikor rájöttem, hogy mellé álltál. Ez nem hovatartozás kérdése. Nekem az ösztöneimet kell követnem, melyek megmondják az értelmemnek mi a helyes. Ne feledd, hogy az ő módszerével gyógyítottál meg. Sosem fogadta el, hogy a mindent megértés nem vezet sehová. Feltérképezetlen területekre kell lépnünk. Vissza kell mennünk a forrásához mindennek, amiben hiszünk. Nem akarok csak kinyitni egy ajtót és megmutatni a betegnek, hogy a betegsége ott guggol, akár egy varangy. Meg kell próbálnom találni egy utat, hogy segítsek a betegnek megtalálni önmagát. Hogy elindítsam egy olyan úton, aminek a végén ott áll az a személy, aki mindig is akart lenni. Úgy nem lesz jó, ha közben te belebetegszel. Csak egy sérült bízhat a gyógyításban. Azt mondták, van egy új szeretőd. Igazán? Hogy hívják? Tony. Olyan, mint én? Nem. Egy volt beteged? Igen. Zsidó? Fél igaz. Analitikusnak készül. Igen. De nem olyan, mint én. Természetesen eszembe jutsz róla. Hogy birkózol meg ezzel? Nem tudom. Emma, mint láthattad, az otthonom alapja. Tony meg a parfüm a levegőben. De a legjobb az életemben az irántad érzett szerelmem. Jóban vagy rosszban. Segít megérteni, hogy ki vagyok. Enyém kéne legyen.